Megkérem a gyülekezetet, hogy fennállva hallgassuk meg Istennek szent igéjét. Istennek szent igéjét olvasom az Ezékiel könyve 16. részének az 59 és 60. verseket. Így szól Istennek igéje az Ezékiel könyve 16. részének 59 és 60. versei. Mert ezt mondja az Úristen: és ha úgy cselekedtem veled, mint te cselekedtél, midőn megvetetted az esküt, hogy megtörd a frigyet. Én megemlékezem frigyemről, amelyet veled ifjúságod napjaiban kötöttem, és örök frigyet vetek veled. Én megemlékezem frigyemről, amelyet veled ifjúságod napjaiban kötöttem, és örök frigyet vetek veled. Eddig tartott Istennek igéje. Imádkozzunk. Köszönjük Istenünk, hogy te irgalmadból és kegyelmedből letekintettél és letekintesz ránk nap, mint nap. Köszönjük, hogy ígéretet ez hűen, minden egyes reggelen, hajnalon megújítod irgalmad és kegyelmet felettünk. Ez a te szövetséged, ez a te frigyed, amit kötöttél és megújítod a te népeddel, a mindenkori népeddel. Úgy az Ó, mint az új szövetségben egyaránt. Hisz bármikor is tekintünk te reád, a te szövetséged mindig az egyedül Úr Jézus Krisztusra és megváltunkra mutat. Köszönjük, hogy ő benne és ő általa láthatjuk most is a te hűségedet. Urunk, te ismered és te tudod a mi életünket, mindnyájunk életét, helyzetét. Te tudod, hogy ki mivel és mikor, hogyan küszködik. Te tudod, Urunk, hogy mi nehézségeinket, nyavajáinkat, bajainkat, ugyanakkor próbáinkat is. Te tudod ugyanakkor, hogy mi is, a te ószövetségi népedhez hasonlóan, hányszor hűtlenek vagyunk hozzád. Nem teljes szívvel és teljes bizalommal vagyunk irántad és feléd. Hányszor netán kételkedünk, aggodalmaskodunk, és valami másba keressük, vagy reméljük a megoldást. De köszönjük Istenünk, hogy te, úgy, amint ígérted, te megbocsájtasz nekünk. Köszönjük, hogy te mindig is megbocsájtottál, és újból mehetünk. Vihetjük a te lábaidhoz a mi életünket, nyomorúságainkat, bajainkat, bűneinket. Köszönjük, hogy te azért gyűjtöttél össze a mai nap is, hogy megálljunk, elcsendesedjünk, és köszönöm, Uram, hogy a te igéd köré gyűlhettünk. Köszönöm az énekeket is, amit adtál, köszönjük azt a képességet, lehetőséget, hogy énekekkel dicsérhetünk téged, és ugyanakkor rátekinthetünk a te igazságaidra. Hálát adok minden egyes szemért, akik itt vannak, és akik távolban hallgatják a te igédet egyaránt. Kérlek, Uram, hogy lelked által munkálkodj szívünkben, tegyél minket készekké, hogy megértsük, meghalljuk a te igédet. Add, hogy meglássuk, Urunk, a te igazságodat, add, hogy megszívláljuk abban, amiben figyelmeztetsz, és ugyanakkor bátorodjon a mi szívünk abban, amiben reménységet és bátorítást adsz. Kérlek, Uram, hogy szólj mindnyájunkhoz külön-külön. Áld meg így az együttlétünket, áld meg az Isten tiszteletünket. Az Úr Jézus Krisztus nevében imádkozzunk. Amen. Amen. Gyülekezet helyet foglalhat. Az elmúlt alkalomkor elkezdtük ezt a szakaszt vizsgálni, és hát az első fő téma, ugye, amiről beszéltünk, az az, hogy Istennek irgalma, Isten az irgalmasságára megemlékezik az ő szövetségében és ígéretében. És hát beszéltünk arról, hogy hát hogyan kötődik ez a reformációhoz. Hát láttuk azt a gondolatot, ugye, a múltkor is, hogy nem a nép volt hűséges Istenhez, és nem a nép cselekedetére kellett Isten, hogy tekintsen, nem az ószövetségi népére, mert nem lett volna semmi különös, ami miatt Isten kellett volna könyörüljön. És hát, amint mondtuk a múltkor is, a reformációnak ugyanaz az alapüzenete volt, nem valami újat találtak ki a reformátorok, hanem ugyanezt az igazsághoz jutottak vissza, és ezt kell mi is visszajussunk újból és újból. Nem érdemlünk meg semmit Isten kegyelme nélkül. Ugyanolyanok vagyunk, és hozzá hasonlóak lennénk, mint az ószövetségi népe Istennek.
És beszéltünk arról úgy, hogy az mutatja meg az Isten kegyelmének a csodálatosságát, a fehérségét, a különlegességét, a tisztaságát, ha ugye látjuk a fekete hátteret, látjuk a mi nyomorúságainkat és a mi bűneinket. És hát elkezdtük az elmúlt alkalomkor ugye megvizsgálni az első részét ennek a fejezetnek, a 16. fejezetnek. És Isten megsegít, most szeretnénk tovább menni, és a 15. verstől folytatjuk egy kicsit ezt a, mondjam úgy, történelmi utazását Isten népének. És a 15. verstől ugye beszél arról Istennek igéje, hogy a Sinai hegyen szövetséget kötött Isten az ő népével. Láttuk azt, hogy már felnövekedett a nép, ott volt a fogságban, és Isten kihozta őket onnat. És azt mondja ugye, hogy Frigyler lépett velük, beszéltünk a múltkor, a 2 Mózes 19 alapján, vagy a 2 Mózes 24 alapján. Hogy Isten azt mondja, hogy szövetséget kötött velük, és a szövetség látható módja ugye a véres áldozatban volt megpecsételve. Ez a véres áldozat egyértelműen az Úr Jézus Krisztusra mutatott és utalt. De azt mondja Istennek igéje tovább a 15. verstől, hogy de te a saját szépségedben bíztál, hírneved miatt paráználkodtál, és mindenkire ráöntötted paráznaságodat, aki csak arra járt, és akinek kedve volt hozzá. Isten azt mondja azután mindjárt hamarosan, hogy nem voltál hűséges. Hamar elfordultál tőlem. És ugye itt folyamatosan, hadd hangsúlyozzam, hogy mikor Istennek így erről beszél, hogy a nép paráználkodott, ez az Istenhez való hűség vagy hűtlenségről beszél pontosabban. Nem Istenben bíztak, nem hozzá menekültek. És a számunkra is ez az a lecke, amit át kell gondoljunk, vagy amin kell gondolkozzunk, hogy Istenhez megyek-e elsőnek. Bármi történik velem, az Isten kegyelme azt mondja nekem, azt tanítja nekem, azt üzeni nekem, hogy van egy Istenem, akihez mehetek. Bármi történik velem. Bármilyen helyzetben vagyok, elsősorban van egy Istenem, akihez mehetek. És ez a hűtlenség a népnek nagyon korán elkezdődött. Már a pusztai vándorlás idején. Mózes idejében. A 4 Mózes 25:1-ben olvasunk arról, hogy a nép elkezdett paráználkodni már a moabita nőkkel. Sőt, a moabita isteneket hozták ezért be. És Isten azonnal kifejezi az ő egyet nem értését. Hogy ahelyett, hogy hozzá legyenek hűséges, akiket Isten kihozott, és akik megtapasztalták Isten kegyelmét, ehelyett már ott akkor elfordulnak tőle. Sőt, ha tovább megyünk egy picit a történelembe, és ha nem sok időt, pár évtizedet, már bejut a nép az ígéret földjére, és a bírák könyve igazából végig erről beszél. A bírák könyvében végig erről beszél Istennek igéje. A bírák 2:11 így szól, elhagyták atyáik istenét, és más isteneket követtek a körülöttük élő népek istenei közül. Mást istenekkel paráználkodtak, és leborultak előttük. Végig ez a gondolat jár. De abban a pillanatban most így eszembe jutott egy igevers a bírák könyvéből, vagy a Józsué könyve. Egy pillanat, mert úgy gondolom, hogy ez sokat mond. Igen. A bírák könyvében, jól emlékeztem, a bírák könyve 21. résznek a 25-ös verse. És ez az utolsó vers a bírák könyvében, és ezzel zárja be ezzel a gondolattal Isten a bírák korszakát. Mit mond el a népről? Bírák 21-25, ebben az időben nem volt király Izraelben. Ezért mindenki azt cselekedte, amit jónak látszott az ő szemei előtt. Tényleg nem volt király Izraelbe? Vagyis egy fizikai királyra lett volna szükség Izraelbe?
Mit tudott volna egy fizikai király csinálni? Erővel, harccal, karddal kiverni belőlük azt, amit nem akarnak? Tényleg nem volt királya Izraelnek? Nem volt ott a királyok királya. Isten akart az ő királyuk lenni. És azt mondja itt az ige, hogy Izrael nem volt kire tekintsen. Pedig úgy gondolom, ott volt Isten. Ezért mindenki azt cselekedte, amit jónak látszott az ő szeme előtt. És úgy gondolom, hogy ez az igevers azért hamar kerestem, hogy elmondja azt, hogy igen, Istennek népe hogy cselekedett? Mindenki úgy cselekedett, ahogy jónak gondolta. És onnan ugrott be ez az igevers, hogy hát ha a mai nap is néha jellemzi valami, többek között az Isten népét, ezt is megtalálhatjuk. Hogy mindenki úgy csinálja, ahogy ő jónak akarja. Van ez a gondolat, mi szabadok vagyunk, aztán nekünk ne szóljon senki bele az életünkbe, ha lehet még Isten sem. Jaj, ha bajba vagyok, jöjjön rögtön segítsen, de aztán ha megoldódott, köszönöm szépen, mehet vissza Isten, és én úgy élek, és azt csinálok, és úgy gondolkodok, ahogy nekem jónak tetszik, látszik. És ez a magatartás úgy gondolom eléggé aktuális a mai vallásos ember életében is. A templomba néha eljáró ember életében is. Néha kell Isten, néha segítsen Isten, néha jól jön Isten, de azután, azon kívül azonban én úgy élek, ahogy én jónak látom. A saját fejem szerint, és abban bízok, és azokban bízok, amiben én akarok bízni. És igazából ez volt itt Izrael népével is a probléma. Hogy ők abban bíztak, akiben ők akartak bízni. És erre jön Isten, és kimondja ugye ezt, hogy hűtlenek hozzá. Hűtlen volt a nép hozzá. A hűtlenséggel vádolja a népet. Mert ahelyett, hogy Istenhez menjenek mindig, mint ugye mennyasszony vagy feleség a férjéhez, valaki másnál ment mindig. Valaki másnál keresett mindig megoldást. Ha megengedik egy egyszerű gyakorlati példát, tegnap segítettem valakinek fűtést szerelni egy kicsit ott, amennyit tudtam. A lényeg az, hogy milyen lenne, ugye, hogyha önöknél is nem megy a fűtés, mondjam úgy, és hát végig szaladok mindenki tömbházban, akik mindenki az összes szomszédhoz bekopogtatnak, elmondják, hogy nincs fűtés, nincs melegítés, valaki tudna segíteni. És hát tudom, a példa egy kicsit sántít, de otthon van a férjük, de neki nem szólnak. Ő bent van a benti szobában, vagy odébb van, de neki nem szólnának. Az összes szomszédhoz bekopogtatnak, kinél hány szomszéd van ugye a lépcsőházban, és mindenkinek elmondják, hogy nem megy a fűtésem, mindenkitől segítséget kérnénk, hogy nem tudnának segíteni, de az, aki ott van mellettünk, amához nem mennénk és nem mondanánk el. Most azért, mert sántítta a példa természetesen, főleg a adott családi helyzetekben, de egy kicsit ilyen volt Isten népének a hozzáállása. Minden néphez elmentek, szövetséget kötöttek, minden bálványt elfogadtak és bevittek és előtte leborultak, csak egyedül ahhoz az Istenhez nem igazán akartak menni, aki elment értük, aki kihozta őket Egyiptomból, aki szövetséget kötött velük, és aki hűséget ígért nekik. És valahogy a mai nap is úgy gondolom ez az üzenetünk. Ezt akarja Isten üzenni számunkra. Hogy ne a saját fejünk vagy meglátásunk szerint keressük a megoldást, hanem elsősorban menjünk ahhoz, aki azt ígérte Krisztusban, hogy hűséges lesz hozzánk. És igen, minden bizonnyal már önök is sokszor tapasztalták, hogy emberekbe fogunk csalatkozni. Még a legjobb szándék mellett is, mi a Krisztus nem akarnak rosszat nekünk, adott pillanatban meg kell értsük, hogy ember. Nincs tökéletes ember. Sőt, adott dologban netán ő másképp vélekedik és gondolkodik, mint mi. Már ebből kifolyólag is van egy különbség. Meg kell értenünk, hogy Isten az, aki legelső sorban mellettünk akar lenni minden egyes körülményben. Aki meg akar érteni, és aki mellettünk tud lenni.
Na ezt a gondolatot viszi véghez, vagy tovább, a 15-től a 29. verseket, és hát ebben ezt mondja el, ugye itt ez a fejezet, a 16. fejezet az Ezékiel könyvében, és végig elmondja azt, hogy mindenki ez elment. Isten megáldotta őt, megáldotta javakkal, megáldotta ruhával, ékszerekkel, drága szövettel, olajjal, étellel, áldásokban részesíti Isten évről évre az ő népét, úgy, hogy megígérte, megáldja kezének munkáját, és Isten azzal szembesíti a népet, hogy ezeket az áldásokat, ahelyett, hogy áldozna belőle, és Istennek vinne hála áldozatot, ehelyett ezeket hova viszi? Azt mondja az ige, végig szórja és eladja másoknak. A 30. vers éppen azt mondja, milyen romlott a szíved, mondja az Úristen, látva, hogy mindezeket cselekszed, a parázna nő tetteit, azt mondja. És mi az érdekes ebben az egészben? Hogy Isten úgy azt mondja el, hogy ez a nép paráználkodik. De még a józan észt is meghazudtolja, azt mondja a 35. versbe. Mert hát hallottunk, hogy létezik parázna nő mai nap is. De ez a nép azt mondja, fura módon gondolkodik. Mit mond a 35. vers? Most pedig te parázna nő, hallgasd az Úr szavát. És az Úr folytatja, elmondja azt nekik, hogy te ahelyett, hogy a paráznaságod miatt kaptál volna valamit, fordítva, te vitted el másoknak. Nem tudom, hogy lehet ezt úgy mondani a normál életben, ha bár ezt nem tudom, hogy normál életnek kell nevezni, vagy hogyan. Egy nő azért paráználkodik, vagy éppen férfiakról is lehet hallani persze, hogy valamit fizetnek neki. Itt fordítva van. Ez a nép azért fizet, hogy legyen, akivel paráználkodjon. Érdekes módon, vagy különös módon. Miről beszél, vagy mit akar Isten itt elmondani? Hogyha Istentől eltávozunk, akkor az életünk milyenné válik? Ilyen esztelenné. Ilyen kicsavarta. Ilyen fordította. Vagyis Isten nélkül az életünk, így fogalmaznám meg, feje tetejére áll. Furcsa lesz, és azt mondhatnánk bolond. És a Biblia így is nevezi, bolond élet. Isten nélküli élet egy bolond élet. Ezért Istennek igéje azzal figyelmezteti a népet, hogy eljön a pusztulás. Tovább megyünk a történelembe, a királyok idejét vizsgálja Istennek igéje, és eljutunk egy jutottan a 39. vershez. És azt mondja Istennek igéje a 39. versben, és adlak téged kezükbe, és leszakítják tetődet, és lerontják magaslataidat, és lehúzzák rólad ruháidat, és elveszik ékességeidet, és hagynak mezítelenül, ruhátlanul. Kikről beszél? Kik teszik ezt meg? Hát azok a népek, akikkel szövetséget kötöttél, és akikkel hűtlen voltál irántam. És tudjuk, hogy a királyok idejében, főleg a végén, Istennek népe éppen ezt tette. Minden néppel szövetséget kötött. És ugye beszéltünk nem olyan rég a kisprofétáknál, ezt mélyen ellemeztük. Hogy Isten mennyire megfedte az ő népét, hogy mindenkihez elmész, minden néppel szövetséget kötöl, és ugyanerről beszél itt is, hogy azok a népek adlak téged kezükbe. Azoknak a népeknek a kezükbe éppen, akiknek fizetsz évente, akiknek odaadod a javaidat, odaadod a kincseidet, odaadod a gazdagságaidat, mert azt hiszed, hogy azok meg fognak óvni. És azt mondja, pont azok fognak mit csinálni veled? Megcsúfolni. Lerontják tetődet, lehúzzák rólad ruháidat, ékességeidet, mezítelenül fogsz maradni. És igen, Isten ezt mondta el Ezékiel által a népnek, hogy elkövetkezett az az időszak, hogy a babiloni fogság bekövetkezett.
Honnan hozta ki Isten nép korábban ezt a népet? Egyiptomból. Miután kihozta Egyiptomból, kötött vele szövetséget, azt mondja. Akkor mosta le úgy az ő vérét, ha emlékszünk. Azt mondja, nem volt ki a születésedkor a köldögzsinódat elvágja, olvastuk, lemosson a vérből. Én miután kihoztalak, akkor tisztította meg Isten, akkor öltöztette fel Isten, akkor adott neki ékességet. És azt mondja, Isten, megengedem újból ugyanabba a helyzetbe kerülni. Azt mondja, eltelt pár százesztendő, és neked nem kellett és nem volt jó, hogy velem járj. Ugye mi életünkben gondolkodhatunk, eltelhetne tám hetek, hónapok, évek, évtizedek, és Isten azt kérdezi, mi hogy értékeljük, jó-e nekünk Istennel járni. Mert úgy gondolom ez az üzenete Ezékiel könyvének, és a 16. fejezetnek különösképpen. Kegyelemnek, kiváltságnak tartom-e azt? Különös ajándéknak tartom-e azt, hogy Isten velem jár? És az, hogy én Istennel járhatok. Látom ezt a kiváltságot. Látom ezt a kegyelmet. Ezt a különös ajándékot. És igen, különösképpen Istennek népe egy különös vesztességben volt, vagy érte őt. Mi volt a legnagyobb vesztessége a népnek? Hát Isten megengedte azt, amit a nép úgy gondolt, hogy sose fog megtörténni. Elpusztították a templomot, és ezáltal, mikor lerombolták a templomot, így a nép számára a békesség evangéliuma szűnt meg. Megszűnt az, ahonnan Isten mindig egy kis maradék által, egy főpap által, egy személy által, valaki által hirdette a reménységet. Hirdette azt, hogy van megoldás. Egyébként történelmileg, mikor Ezékiel ezeket írja, amennyire be tudjuk azonosítani történelmileg, ugye tudjuk, hogy a babiloni fogságba 3 részbe vitték el, már az első rész, az első csapat el volt víve a fogságba. Mikor ezeket Ezékiel írja, még 6 esztendő van hátra, és lerombolják a templomot. A népnek nagy részét is elviszik a fogságba. Miért történik ez meg? Azért, mert Isten végérvényesen és teljesen megszakította az ő kegyelmét a néppel? Nem. Hanem azért, amit olvastunk az 59. versben. Mert azt mondja az Úristen, és ha úgy cselekedtem veled, mint te cselekedtél, én is úgy cselekedtem veled, hogy te cselekedtél. Mit tett Isten? Azt mondja, rendben, ha neked nem vagyok jó, ha neked nem kellek, ha neked nem kell az én kegyelmem, amivel voltam, akkor megengedem, hogy megtapasztald, azt mondja azt, amit én megtapasztaltam azzal szemben, hogy te elfordultál tőlem. Isten nem fordított teljesen hátat a népnek, de Isten megengedte, hogy megtapasztalják annak a következményét, hogy milyen, amikor Isten nem áldja meg őket évről évre, úgy, ahogy megígérte korábban. És ez úgy gondolom számunkra is kell legyen egy figyelmeztetés. Ha nekünk nem tetszik az, vagy nem értékeljük azt, amit Isten nap mint nap megad nekünk, hétről hétre, hónapról hónapra, évről évre, akkor Isten elvehet abból. Ideiglenesen Isten elveheti azokat az áldásokat, ha mi nem akarjuk értékelni. Ha netán éppen zúgolódunk, ha netán éppen elégedetlenkedünk, ha netán éppen hűtlenek vagyunk Istenhez, és nem hozzá akarunk menni, akkor Isten megenged ehhez hasonló dolgokat. De mindezek felett ugye jön a 60. vers, és azt mondja, és megemlékezem Frigyedről. És ugye ezzel kezdtük az első alkalmat is. És ezzel szeretnénk befejezni is, hogy eljutunk oda, hogy Isten, ha bár elengedte az ő népét a fogságba, Isten nem hagyta magára, és a nép nem pusztult el a fogságba. Mi a jele és a garanciája annak, hogy Isten nem fordított hátat? Hát az, hogy ez a nép nem semmisült meg a fogságba. Nem maradt otthon igazából szinte senki, nagyon kevés maradt otthon.
Igen, a pusztulás nagy volt, de ez nem azt jelentette, hogy végleges volt. Isten megemlékezett az általános frigyéről, amelyet ifjúsága napján kötött velek. Nem hagyta magukra teljesen. Nem fordult el tőlük teljesen. És láthatjuk, hogy Isten ezért az ő kegyelmét kiárasztja. Kinyújtja az ő népe fele. Miért? Mert ez a nép valamilyen módon most már kiérdemli, vagy ledolgozza azt, jobb lesz ezután vajon ez a nép? Meg fog változni, és ezután hűséges és tökéletes marad hozzá? Mit látott Isten abban a népben, ami Istent arra kellett volna buzdítsa, hogy egy örökkévaló szövetséget, frigyet kössön vele? Volt valami ebbe a népbe? Jobb lett ez a nép, mint amilyen volt korábban? Nem. Önmagában a nép nem változott meg semmivel. Mi történt? Az történt, hogy közelebb kerültünk. Mihez? Jézus Krisztus jöveteléhez. És itt Isten már egyértelműen kezd beszélni még inkább a Jézus Krisztusban kötött szövetségről, ami örökkévaló. Ami nem fog megváltozni, és amit senki és semmi nem tud megváltoztatni. Nem a nép lett másabb, nem a nép magatartása lett jobb, nem mi leszünk ügyesebbek vagy jobbak, vagy érdemeljük ki az Istennek a kegyelmét, hanem most már nem az általános kegyelemről beszél Isten, hanem az örökkévaló szövetségről, Krisztusról. És nekünk Isten az új szövetségben már erről az örökkévaló szövetségről beszél. Nekünk még inkább erre tevődik a hangsúly. Miért? Mert az Ószövetségben ugye újból és újból kellett vinni áldozatot, hogy az áldozaton keresztül lássák ezt az örökkévaló szövetséget. Nekünk megszűnt ez. Isten már ezt az örökkévaló szövetséget megadta. Megérthettük azt, hogy igenis, Isten könyörül rajtunk. Ugye már itt a templomnál Isten elmondja kicsit később, hogy a második templom, amit fel fognak építeni, dicsőségesebb lesz az elsőnél. Hát nem nagyságban, nem ékességben, nem aranyban és ezüstben, vagy díszítésben volt ékesebb, nem. A Salamoné nagyobb volt, díszesebb volt. Szemre sokkal kívánatosabb volt. Hanem mi által lett dicsőséges? Hogy Jézus Krisztus ment be abba. Hogy Jézus Krisztus volt ott, és ettől lett dicsőséges. Hogy Jézus Krisztus halála és a feltámadás által, de ugye tudjuk, hogy halálakor, ebben a templomba következett be Istennek az az ígérete, hogy többet nem kell véres áldozatot bemutatni. Mikor jött el ennek a betöltetése? Amikor Krisztus halálakor, a szentek szentjében, a kárpit, ahova a főpap ment be egyetlen egyszer évente, ketté hasadt. Isten ezáltal Krisztusban betöltötte ezt a különös és csodálatos ígéretet. Ettől lett örökké való ígéret. Nekünk egyenes útat nyitott, és ettől számunkra csodálatos ez a kegyelem. Nem kell semmit már tegyünk. Az Ószövetségben még egyszer mondom, nem a cselekedeteik által üdvözültek ők se, de nekik mégis fel kellett vinni az áldozatot, és be kellett mégis mutatni. Nem azért üdvözöltek, mert felvitték, és milyen volt az áldozat. Az üdvösségük az ószövetségi népnek is hitáltal, az Istenbe vetett hitáltal volt. De nekünk azért csodálatosabb, mert mi még ezt se kell felvigyük. Mi nem kell áldozatot vigyük, hanem az örökkévaló Krisztust láthatjuk és a szövetséget. És hát ez volt a reformációnak az üzenete. Ez volt a reformációnak az üzenete, és semmi újat és semmi más nem akartak hozni, hogy egyedül testvéreim, ha Istent keresed, ha Istenhez akarsz közel kerülni, akkor nem kell semmi más tenned, csak Krisztushoz menekülni. És ez a Szentírás üzenete. Elejétől a végéig. És ez számunkra is az evangélium. Ezt igyekszünk ugye mi is nap, mint nap, vagy
alkalomról alkalomra hirdetni. És igen, tudom, hogy halljuk szinte vasárnapról vasárnapra ezt a kegyelmet, a Krisztusban való váltságnak különlegességét, néha netán, mondjam, hogy ez a fehér kezd szürkülni. És hát ezért, ez a szakasz alapján azt tudom mondani, hogy azért, hogy ez a fehér ne szürküljön az életünkbe, fontos magunkba tekinteni. Fontos meglátnunk azt a feketét, amely ott van Isten kegyelme nélkül. Fontos felismernünk azt, hogy mennyire sötétek lennénk Isten kegyelme nélkül. Mennyire mi is küszködünk, és küszködnénk még inkább azzal, ha Isten nem könyörül rajtunk, hogy hűtlenek vagyunk hozzá. Hogy nem bízunk meg benne. Hogy nem ragaszkodunk hozzá. Hogy nem menekülünk az ő lábaihoz. És ugye a zsidó levélben Isten ígéri azt számunkra, új szövetség emberhez, hogy nekünk nem olyan főpapunk van, aki nem tudna rajtunk megkönyörülni. Hanem olyan van, aki ugye megkönyörül rajtunk, és mit ad? Segítséget ad számunkra a megfelelő időben. És ez az a mi bizalmunk. Ha egy olyan Istenünk van, aki meg tud indulni a mi gyarlóságainkon, megtapasztalta a nyomorúságot, a nehézséget, a megvetettséget, mindent megtapasztalta az Úr Jézus Krisztus, kivéve a bűn persze. Tudja, hogy milyen ezen a földön élni. Ezért mondja, hogy menjünk hozzá. Menjünk hozzá minden egyes helyzettel, és ő alkalmas időben megoldást ad. Ez a kegyelem számunkra. Ez a jó hír számunkra. És hát ha Isten megsegít, akkor a következő alkalmon még egy kicsit folytatjuk, majd itt a fejezet végén még van egy gondolat, hogy Isten még tesz erre rá egy lapáttal, ha így mondjam. Még különlegesebbé teszi ezt a dolgot. És szeretnék arról is egy alkalmat szánni, meglátni azt, hogy igen, Istennek mindig van, amit még adjon bónuszként. Nem csak ezt a kegyelmet adta, amit ki nem érdemlünk semmiképp, hanem Isten erre még ad még egy bónuszt. Még valamivel megáldja az ő népét. És adja az Úr, hogy megláthassuk azt, hogy igen, Istenben van a mi reménységünk. Krisztusban adott szövetségben van a mi reménységünk. Isten nem fog eltaszítani minket se soha tőle. És ez az evangélium, ez a jó hír. Bármi is történt volna, bármi is történne az életünkben, hozzá mehetünk bármikor. Ezt kívánom a mindennapjainkban, a hétköznapjainkban, a harcainkban, a bajainkban, az elkeseredettségünkben, az elcsüggedettségünkben, bármilyen körülményben legyünk, bárcsak Isten eszünkbe juttatna, hogy nincs olyan hely, ahonnan Istenhez nem lehetne menni. Egy dologtól Isten őrizzen, és ugyanakkor bárcsak egymást is bátoríthatnánk, hogy hűtlenek legyünk Istenhez. Hogy ne bízzunk az ő ígéretébe. Hogy ne úgy tudjunk Istenre gondolni, mint aki egyedüli reménységünk és megoldásunk. Amen. Köszönjük Istenünk a te irgalmadat, kegyelmedet, mert megadtad ezt számunkra a mai nap újból. Megadtad, hogy azt láthassuk, hogy az életünk történelmében bármi is történt volna, és bármi is történne velünk, te mindig hűséges leszel a tieidhez. Te csak általánosan egy szövetséget kötöttél a te népeddel. Nem csak megemlékezel az ifjúságod idején kötött, vagy az ifjúságunk idején kötött szövetségről, hanem te egy örök szövetséget, egy örök frigyet adtál Krisztusban számunkra. Urunk, te tudod és te látod, te ismered a mi életünket, te tudod, hogy újból és újból mi is küszködünk azzal, hogy hűtlenek vagyunk irántad. Nem bízunk meg te benned teljességében. Nem hozzád megyünk, és nem tőled várjuk olykor a megoldás, a segítséget. Nem tudunk várni, nem tudunk megállni, várni és megadással lenni addig, amíg te kirendeled és megadod a megoldást. Olykor mi a kezünkbe szeretnénk venni életünk helyzetét, dolgait, sorsát. Természetesen van, amikor te felszólítasz és cselekednünk kell. De bocsáss meg, amikor mi nélküled akarunk cselekedni. Mi magunkba vagy valami más egyébbe bízva akarunk cselekedni.
Kélek, Uram, hogy ebben az időszakban is add, hogy mikor közeledünk egyre inkább az Úr Jézus Krisztus jöveteléhez, emlékezni tudjunk, hogy ő eljött értünk, eljött hozzánk. Ő azért jött, mert nagyon jól tudtad, hogy mekkora szükségünk van rá. Nélküle nem létezne ez az örökkévaló evangélium, örökkévaló kegyelem, örökkévaló szövetség. Köszönjük, hogy ennek részesei lehetünk, és hogy hitáltal bízhatunk ebbe. Kérlek, Uram, adj erőt és adj bölcsességet, adj buzgóságot irántad, Urunk, minden egyes helyzetben, mit megenged számunkra. Légy velünk az elkövetkezendő napokban, az elkövetkezendő héten is. Légy te a mi támaszunk és segítségünk. Te tudod és te látod a mi életünket. Krisztusért kérünk, hogy hallgass meg. Amen.